Na, 2012. február 24-e. Újabb túra, most indulunk innen Felsőhámorból. Közben már is egy helyesbítés, ugyanis 25-e van és szombat, és valami mászóverseny lesz majd a falon. Mi meg felpattanunk oda a szikla tetejére. Na, közben felértünk. Itt most megállunk egy pillanatra, megnézzük a mászókat. Ma valamilyen mászóverseny is van. Aztán továbbiakban megyünk fel autóval Bánkútra, onnan le Nagyvisnyó, Dédesvár és vissza Bánkút. Ott pedig a Palotaszálló csúcsa. És ez Felsőhámor. Oda lendületkeznek a mászók. Már van, aki be is melegített. Mi megindulunk vissza szépen a kocsihoz. Még egy utolsó körkép. Itt jöttünk ki a szikláktól, és pár méternyire itt van a Lilafüredi kisvasút vágánya, ami, hogyha a másik irányba elnézünk, akkor ott lehet látni, hogy ott van a következő megálló, ez a Lilafüred előtt egyel, és ott valaki nagyon rázza az ágat. Biztos valami yeti. A yeti közben már ott menekül lefelé, és mindjárt lent leszünk mi is. Szemben a mászószikla, illetve itt pedig a Felsőhámori temető. Amúgy hova megyünk? Fel Bánkútra, onnan Nagyvisnyó. Fent vagyunk Bánkúton, ott van a Szánkódom, és indulunk fel a Petőfi kilátóba. Itt vagyunk a Petőfi kilátó lábánál. Elméletileg ott készül majd az ebéd. Felesleges.
Nem? 2 perc alatt eltévedtünk? Nem baj, megkeressük. Waterproofot mindjárt le fogjuk tölteni. Haha, 2 túrázó. Azt nem te csináltad? Nem, én onnan jöttem be. Jó. Basszer. Szétveri a drága jó Lesz. botomat. Na, Youtube-on fent leszel. Engem ne vegyél. Meggyilkolja a legbovli botomat. Hova siet? Kocsonya Fesztiválra. Ez arra van? Hát arra. Arra aztán kanyaraztam vissza. Nem, mert akkor szoktuk vinni, ott még nem volt ezzel gond, meg le is írtam. Biztos benne, mert ő aztán ért hozzá. Igen. A turista jelzéseket nem mindig a legegyszerű megtalálni, mint ahogy általában a bükkben. Pedig ez még viszonylag ki is van jelölve, de azért sikerült már eltévednünk 2-szer eddig. És akkor megyünk arra tovább. Boldog arcok! Körülbelül Nem most arra. lementük a negyedét, mi? Hát igen, jövünk már vagy 1 órája, de még sehol nem tartunk. Megzavarodtál, hogy merre van. Arra Vánkút, hát hol van, nem? Micsoda? Cserépváralja. Körülbelül, igen. Ó, felismert a mosoly felismerő. Balázs nem ismeri fel. Vajon mi? Egy kis nyújtás. Ez olyan tátrás nektek, nem olyan meleg. Ágba. De lehet, hogy az bélkő. Nem tudom. Kérdeztem. Mindjárt megnézem. Meg is Már hülye nézheted vagyok, akár. akkor legalább próbálkozzam a leolvasással. Mi van arra? Nem, mert az feleketre van. Nem tudom, valami neveket nem bírom megjegyezni. Talán Dédes Sivár, talán nem. Mi még annyira nem értünk hozzá, majd kiderül. Hát nem tudom, hogy a 4-szeres digitális zoommal mennyire lehet kivenni, de ott a fa baltövében hátul a Tátra szabad szemmel nagyon jól látni. A Remé- 1855-ös objektívvel sem igazán közelíthető rá. Igen, és 18-55-ös objektívvel sem jó, mondja a feleségem. Ugyanolyan, mint a szabad szemmel látnám. De ha ezt nem is látni, akkor itt van a bükk. Elvileg oda megyünk majd. És úgy vissza Bánkútra. Elveszi a négát? Hát nem vette még eddig el? Fogadjuk a szerződést mindjárt. Hát, a 100 milliós emberek nem foglalkoznak szerződéssel.
Ott a labda a völgyben. A Bánkúti radar. És az ebéd. Na itt van az ifjúsági tábor a hozzátartozó Fapuma büfével. Ott egy csodás vízi erőmű. Itt meg a Patakai ég alatt. Mi meg erre megyünk fel. Hú, egy város emberek. Ez itt a hegynek a gerincje, meg annak is, hogy az alja. Kipikkadt a banda a téli pihenő után. Mondd még egyszer, hangosan. Egyharmadát leértük. A műútig és az, amit gyalogattak. Zsolti volt, ő nézte ki, Legjobb. Nem szabad neki egyre közelebb, én megyek előre, mert nem értem. Legjobb. Nem sok alkalom lesz rá. Legjobb. Fent a Petőfi kilátó. Megkapom a magamét a túráért. Ah!